Sziasztok! Köszöntelek benneteket a Szofi Főzős vlogja oldalán. Ma marhapörköltet fogok készíteni az én módomon, mert ugye a pörkölt az kétféle módon is készülhet. Az én módom az, mikor a vöröshagymára rátesszük a piros paprikát, nem sokára látni fogjátok, és arra ráteszem a húsit, és hagyom, hadd engedjen levet. Van, aki fordítva a hagymára teszi a húsit, és úgy teszi rá a piros paprikát. Ez a kétféle mód van a pörkölt elkészítésénél. Én szerintem nekem ez a pörkölt, mondjuk a páromnak meg az a pörkölt. Két különböző ízről beszélünk. Megfonyasztottuk a vöröshagymát, rátettük a piros paprikát, rátesszük a húsit, gyorsan dolgozunk. Aki nem tud gyorsan dolgozni, az húzza félre, vagy ha fél, húzza félre, nehogy megkeseredjen a paprika. Szépen összekeverjük a húsival, lefedjük és hagyjuk, hadd engedjen levet. És mikor már jó sok levet engedett, akkor megsózzuk, megfűszerezzük. Kerül bele fokhagyma, só, köménymag, bors, majoránna és babérlevél. És víz és bor keverékével fogom felönteni. Nézzétek már most, mennyi leve van, de még ennél több leve lesz neki. És szépen, miután felöntöttük, hagyjuk főni, pótoljuk a vizet mindig, esetleg a legvégén egy pici bort még tehetünk bele, mert ezt legalább 2 óráig kell főzni. Ha lassú tűzön főzöd, az is jó. Én közepes lángon szoktam főzni a pörköltet, és 2 óra kell neki, hogy olyan nagyon finom omlós legyen a hús, és kijöjjenek nagyon jól az ízek. Nem egy nehéz étel, csak egy kicsit tovább tart, tehát megfőzése nem nehéz. Ez egy 2 kg, közeli 2 kg húsi ez, és 1 kg vöröshagymát használtam hozzá, vöröshagyma és magyarhagyma keveréket, de ennek nincs jelentősége, csak el vagyok látva magyarhagymával, és így ezt is felhasználom, nehogy valami baja legyen. Látjátok, megfűszereztem, és most mennyi levet engedett, és most fogom felengedni vízzel és borral. És körülbelül 2 órán keresztül főzzük, odafigyelünk rá, és megkevergetjük, fölöntögetjük, hogy jó kis szapja legyen. Ugye azért kell sok hagyma, hogy jó sűrű szapja legyen, és tájegységenként különböző köreteket adunk hozzá, nokedli, esetleg tészta, vagy földburgonya, rizs, vagy tarhonya például, de valaki esetleg gerslivel eszi, nem tudom, az is előfordulhat. Így néz ki, miután készen nézek, milyen jó kis sűrű szapja van. Ugye ez egy kicsit zsírosabb étel, de szerintem nagyon-nagyon finom, úgyhogy sok sikert kívánok az elkészítéséhez, kövessetek, írjatok, és iratkozzatok fel, jelentkezzetek az élőadásba és a tanfolyamokra. Köszönöm, hogy meghallgattatok, sziasztok!